Magyar hangok. Trokán Nóra, Szabó Máté, Zakariás Éva, Kőszegi Ákos, Zsurs Kati, Zöld Csaba, Kocsis Marian, Jakab Csaba, Izsóf Vilmos, Kisfalvi Krisztina, Mári Cruz. További magyar hangok: Bognár Tamás, Varga Gábor, Rátonyi Hajni, Németh Gábor, Cifra Kriszta, Madarász Éva, Halász Aranka, Megyeri János. Hay más de 1 millón de amores que te quieren conquistar. ¡Ay, hombre! Tudtam, hogy vad vagy Mári Cruz, de azt nem hittem, hogy megütsz valakit. Az a nőcske rád akaszkodott. Elég legyen, Mári Cruz! Ha ő szeretett, miért engem vettél feleségül? Pontosan ezt kérdezem magamtól! Miért vettelek feleségül? Szétverem a képét, ha újra meglátom. Nem, eszedbe ne jusson, Mári Cruz. Csak az enyém vagy. Csak is az enyém, ha? Mi? Hogy mersz előttem flörtölni vele? Nem akarok veled maradni, Mári Cruz, sem te, sem más nem kényszeríthet. Akkor megölöm. Aztán téged is megöllek. A végén megölöm magam. Nagyszerű! Így beszél egy igazi ostoba liba, Mári Cruz. Nem tudom, hogy mit akarsz mondani. De bármit is akartál, nem engedlek át neki. Nem, senki sem kell. Ezt most nem értem. Vessünk véget ennek az abszurd helyzetnek. Magamat okolhatom. Elhagylak téged, Mári Cruz. El fogok válni tőled. Ezt nem teheted velem, Octavio? Már hogy ne tehetné? Akkor végig hazudtál. Becsaptál, hisz azt mondtad, ha olyan maradok, mint régen, akkor is, ha felbosszantalak, mindig szeretni fogsz. És köztünk semmi nem változik. Hazudtál, nekem nem is szeretsz. Már el akarsz válni tőlem. Hazudtál nekem, hazudtál, Octavio. Akár egy sebzett vadállat. Nem tudom, szeretlek-e, vagy pusztán sajnállak. Ki az? Én vagyok, Lucia. Nem kell semmi, Lucia, nem tudsz segíteni. Gyere ki egy percre, kérlek, Octavio. Megyek. Na, hogy van Mári Cruz? Teljesen maga alatt van. És te, Lucia, te tehetsz mindarról, ami történt. A te hibád az egész. Ne kezdjük előről, ezt megbeszéltük. Nem, azt mondja, hogy te találtad ki a masnikat. Mári Cruz hazudik, mert fél, hogy jól megmosod a fejét. Igen, és ő akarta a masnikat. Menjünk be, és kérdezzük meg együtt, Octavio. Nem, hagyjuk most békén. Akárcsak anyámnál. Éppen úgy, mint anyámnál. Nagypapi elmondta, hogy apám miatt szenvedett, mert az apám megcsalta. És Octavio ugyanezt teszi, mint az apám. De hát mit tehetnék, hiszen annyira szeretem. Borzasztó szégyent hozott a családra ez a mocskos nő. Ha így beszélsz Mári Cruzról, inkább meg se szólalj. Ha panaszkodsz, beárullak az asszonynál. Az asszonyod, a nagyságos asszonyod.
Nincs semmi kétség, ő égette le Maricrust mindenki előtt. És te szokás szerint, te csak adod itt az ártatlant, a nagyságos asszony cinkos társa. Figyelj, ne vádaskodj itt nekem, mert könnyen nagy bajba keveredhetsz. Ha ez az asszonyom fülébe jut, páros lábbal kirúg az utcára, és akkor aztán bandukolhatsz innen. Én nem félek tőle, nem ijesztesz meg. És ha netán az asszonyot kirúgna, előtte elmesélek mindent Octavio ifjúrnak, elmondom, mit csináltok. Szegény kis ártatlan Maricrusszal. Megnyugodtál egy kissé? Nem. Nem lehet nyugtom, hiszen iszonyatos ez a helyzet. Csak magadnak köszönd. Azt is mondhatnám, hogy neked köszönhetem. Ha hallgattál volna rám, ha igyekszel egy kicsit, eladod a birtokot és kiadod a részem. Ne másokat hibáztassa magad hibáiért. Légy bátor, nézz szembe ezzel. Azt hiszem, sétálok egy kicsit. Olyan feszült a hangulat ebben a házban. Octavio! Octavio, várj! Íme a jegygyűrű. Elhagylak téged, Maricruz. El fogok válni tőled. Hogy van az öcséd? Hallottad, elment sétálni. És miért nem mentél vele? Nem akarta. Még mindig borús a hangulata? Meglehetősen. Hisz ismered, ahelyett, hogy saját magát hibáztatná. Ő találta ki az esküvőt, és engem okol, mert nem adtam ki a jussát. Hagyd békén! Eljön az idő, amikor önként és boldogan távozik, méghozzá úgy, hogy nem követelőzik. Túl messzire mentél, Lucia. Valamit tennem kellett végre. És most mire készülsz? Folytatódik a sorozat. Még egy hasonló botrány, és senki sem áll szóba velünk többé. Nincs szükség újabb nyilvános botrányra. Sok apró mozzanat van a hétköznapokban. Majd csak elődözzük. A legfontosabb, hogy Octavio ne is sejtse, hogy mire készülünk. Becsaptál, azt mondtad, ha olyan maradok, mint régen, akkor is, ha felbosszantalak, mindig is szeretni fogsz. És köztünk semmi nem változik. Hazudtál nekem, nem is szeretsz. Jaj, szegényke. Túlságosan messzire ment, de le kellett nyugtatnom. Végeredményben nem ő tehet róla, hogy még nem tanult jó modort. Arról meg nem tehet, hogy kihasználtam. Igen, jól mondta. Ideje szembenézni végre a saját tetteim következményeivel. Octavio, Igen? ne haragudj. Bocsáss meg, kérlek, Octavio. Nem is szólsz hozzám? Nem szeretsz többé? Maricruz, ma csúnyán viselkedtél. Te sem voltál semmi. De csak azért, mert felbosszantottál. Soha többé nem fordul elő. Figyelj, néha olyan buta vagyok, nem? Jaj, Maricruz. Mindent el kell követned, hogy okosabb légy. Miért táncoltál azzal a lánnyal, és miért nem velem? Édesem, mert ő vendég. Ha egy lánnyal táncolok, nem szabad mérgesnek lenned. Akkor sem, ha közel hajoltok egymáshoz, és összeér az arcotok? Ahogy csináltátok? Na jó, tudod, ez is egyfajta tánc. Elég hülye egy tánc. Azt hittem, meg fog csókolni. Jaj, Maricruz. Sokat kell még tanulnod. Akkor megbocsátasz nekem? Felejtsük el. Megbocsátok.
Találkozunk a földeken! Jó reggelt! Jó reggelt! Jól aludtál? Igen, ugyanis végül kibékültünk. Komolyan mondod? Igen. Szegény Marie Cruz egyre csak könyörgött. Hát mit is tehetnék? Én hoztam olyan környezetbe, amihez nem szokott hozzá. Ebben igazad van. Reggeliztél? Ittam kávét a konyhában. Kimegyünk a földekre? Persze, megbeszéltük, hogy dolgozunk. Igen. Akkor szólok Luciának, hogy ma nem reggelizem vele. Rögtön jövök. Hozom a lovakat, jó? Jó? Készen van a reggeli. Nem, nincs időm reggelizni. Megyek a veteményesbe Octavioval. Octavio ilyen korán felkelt ma? Ez azt jelenti, hogy... Azt jelenti, hogy a tervet kudarcot vallott. Az új házasok véglegesen kibékültek tegnap este. Ilyen hamar? Octavio megbocsátott neki. Idővel úgy is sikerül, amit akarunk, úgy sem bírják ki sokáig. Figyelj, Marie Cruz gyönyörű, és hát... Én is tudom, hogy gyönyörű, de minden ellene szól. És ez nekünk kapóra jön. Megyek. Délután találkozunk. A kis cafka nem bírja tovább nálam. Te meg mit csinálsz? Nem lettél Octavio Narváez felesége? És aztán? Hogy magad mosod a ruhád? Már ki is rúgtak a birtokról? Engem nem rúgtak ki sehonnan. Azért jöttem, mert kimosom nagypapi és Szolita ruháját. És már rég végeztem volna, ha nem tartana fel. A férjed nem tud megfizetni egy mosónőt? Lucia asszony egy kendőt sem mosna ki. Nekem tök mindegy, hogy mit csinál Lucia asszony. Megértetted? Én nem fogok megváltozni. Ismerem a mondást. Kutyából nem lesz szalonna. Mit gondoltál, Eusebio? Cserben hagyom a nagypapit és mocskos ruhákban járatom? Ne is álmodj róla, nem fogom cserben hagyni. Ha egy nő hozzámegy egy gazdag fiúhoz, akkor nem fog a patakban mosni. De persze, csak a jól nevelt és finom asszonyok, nem a hozzád hasonló éhen kórászok. Na ebből elég, tűnés innen! Indulás! Tudod ki az éhen kórász, Eusebio? Éhen kórász, díj! Te állat! Oszd ki az ekét a pajtából, rendben? Ha a terméshozam nem növekszik, nagy kulimászban vagyunk. Csak épp nincs pénz vetőmagra. Kértem hitelt a bankban, de még nem kaptam választ. Nagypapi! Nagypapi! Mi történt? Mi bajod, kislányom? Nagyon fáj a Mi lábam. bajod, kislányom, Marie Cruz? De mi van veled, életem? Hát csak az, hogy nagyon elestem és annyira fáj. Jaj, szegényke. Nem bírom, iszonyúan fáj. Gyere csak. Várj csak, majd segítek. Nézd csak, mi van a lábammal. Jaj, szegény kislányom. Azonnal meggyógyítom azt a lábat. Jó, Meglátod? iszonyúan fáj. Meglátod? Na gyere csak. Ez az. Drágám, És Octavio? még kint maradt. Azt hiszem, nem akar túl korán hazaérni. Remek. Van egy elméletem. Azért maradt kint, mert kibékültek. Ha jól értettem, már megbánta, hogy elvette. És ez még csak könnyed ízelítő volt ahhoz képest, ami most következik. Ha jobban meggondolom, erre nincs megoldás. Nem férünk el ketten ezen a birtokon. Mi bajod van, Miguel? Ennyire magad alatt vagy. A hitelt, amit vetőmagra kértem, megtagadták, mert jelzálog van a földön. Jaj, nem, nagypapi, nagyon fáj. Jaj. Nagyon fáj.
Kislányom, de hogy jutott eszedbe rálépni és elcsúszni azon a sziklán? Jaj, nem tudom, nagypapi. Szegény kislány. Nagypapi, leszállt az este. Menjen át és szóljon Octaviónak, hogy itt vagyok. Nem, unokám, nem megyek sehova, az orrom is sem látok, olyan sötét van. Jaj, szegényke. menjen át, szólít a nagypapi. Nem, szorítást sem engedem, mégis mit képzelsz? Igaza van. Vajon mit fog most képzelni Octavio, nagypapi? Nem gondol semmit, majd ide jön, csak eszébe Jó, jutunk. és ha nem jön ide, mit kell évül jönnie, össze? hiszen mégis csak a férjed, kislányom. nem, akkor hazasántykálom. Majd csak kibírom, nem de... szabad, kislányom. Mi van akkor, ha nem jut eszébe? Ne, gyere vissza! Nem, de hogy mégis, hogy mennél haza így? Este 9 óra, hol lehet Maricruz? Mikor megjöttem, nem volt itthon. Lehet, hogy még nem ért haza. Sötét van már, Maricruz, ne menj egyedül, kérlek. Az is lehet, hogy eltört a lábad. Maradj itt, kislányom. Ne menj el, ne indulj el egymagad most az éjszaka közepén. Mindenképp elmegyek. Még Nem, elesel. nagypapi, mindenképp elmegyek. Mennem kell a férjemhez. A végén még elesel, kislányom. Ha belehalok, nagypapi, ha ez lesz az utolsó, amit teszek, akkor is hazamegyek. Nem, gyere vissza, Maricruz, Menjen be, légy kérem, szíves, légy későre jár. szíves. Kérlek, Kérem, gyere menjen már vissza, nagypapi, én elmegyek. Nem mehetsz el egyedül, lányom. Jaj. Jaj, remélem nem esik baja az unokámnak. Mondd csak, tudod, hol van az asszony? Asszonyom az ebédlőben van. Én a másik asszonyról érdeklődöm, Maricruzról. Úgy értettem, hogy asszonyom. Maricruz éppen úgy a ház úrnője. Ezt ne feledd. Bocsásson meg. Tehát tudod, hol van? A felesége kora reggel elment, és nem jött vissza. Most már elmehetek? Fel kell szolgálnom a vacsorát. Csak tessék. 9 óra és Maricruz nincs itthon. Vajon mi történt vele? Igen, Raisa. Természetesen nem felejtem el. Nem, még nem döntöttem el. Hát persze, örömmel elutazom veled. Majd beszélünk, jó? Amikor akarsz. Tudod, hogy szívesen látunk. Minden jót, szervusz. Mit gondolsz Raisáról, Tobias? Nos, elegáns és művelt hölgy, uram. És azt hiszem, szeretne férjet keríteni magának, nem? Minden nő álma egy megfelelő házasság, és maga már igencsak magányos. Ezt el kell ismernem. Miért nem próbálja megtalálni a lányát? És ha nem találja meg, hát... Elveszem Raisát. Személy szerint többre tartom a nővérénél. Igen, elég másfélék. Már megbocsásson, de Raisa kisasszony egy kissé számítónak tűnik. Melyik nő nem az manapság, Tobias? Szívesen elvenném feleségül Raisát. De itt van a betegségem. Tán az is aggasztja, hogy kinek a kezébe kerül az örökség. Ha már elvettem Raisát, olyan jogokat kaphat, ami most a lányomat illeti. És ha házassági szerződést köt vele, és elkülönítik a személyes javakat? Ó, inkább várok, igen. Arra gondoltam, hogy előbb felfogadok egy magándetektívet. Keresse meg a lányomat és az anyját. Ha megtalálom őket, nyugodtan halok meg, megbékélt lélekkel. Maricruz! Ez biztosan Octavio ifjúr.
Octavio fiú, Ramiro úr! örülök, hogy eljött, mert Maricruz lába megsérült. Maricruz! Nem, várjon, de már elment haza, magához. Az erdőn át indult vissza, mert arra sokkal rövidebb. Képzelje, a lába csupa seb. Meg akartam állítani, és megtiltottam neki, de mégis elment. Jó, de mi történt vele? Lement a folyóra mosni, és elcsúszott egy nedves kövön. Nagyon fáj a lába. Nincs semmi baj, azonnal utána megyek. Könnyen utoléri autóval, nem hiszem, hogy túl gyorsan megy, hiszen csak Jól van, sántikál. ne aggódjon! Na jó, menjünk be, menjünk. Jaj, szűzanyám. Jaj, a nagypapinak igaza volt. Soha nem érek el a birtokig. Egyre dagad a lábam. De akkor is mennem kell tovább. Maricruz! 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 Octavio, de jó, hogy itt vagy. Nem tudok tovább menni, úgy fáj. Jól van, semmi baj, édesem. Mindjárt megoldjuk. Ne sírj. Próbálj megnyugodni, jó? Jól van. Mondd, hogy mi történt. Annyira fáj. Jól van. Na, gyere. Jól van. Annyira fáj. Gyere. Jól van. Gyere. Gyere, leteszlek, jó? Na hát, dúl a szerelem. Szégyentelenek. Mi történt? Balesete volt. Teljesen belilult a lába. Kihívom az orvost. Ne, ez csak horzsolás, ne hívjunk orvost. Miguel, azt hiszem felesleges lenne orvost hívni. Igen, Octavio, teszünk rá pókhálót, meg cukrot, és hamarosan kutyabajom se lesz. Pókhálót és cukrot? Lucia, tudod, ő nem ismer más gyulladás csökkentőt. Annyira fáj, Octavio. Édesem, elhiszem, csúnyán begyulladt. Gyere, feküdjünk most le. Jaj, de annyira fáj. Gyere csak, gyere. Hopp. Ha segítségre van szükség, bármikor szólhattok nekem, jó? Köszönöm, Lucia. Jaj. Annyira fáj. De mi történt vele? Már nem fáj annyira? Kicsit jobb. Octavio. Nagyon szeretlek. Őszintén szeretlek téged. Igaz szívvel és lélekkel. Köszönöm, Maricruz. Igazán kár, hogy ennyire szeretsz. Nem érdemlem meg. Ezt miért mondod? Ez csak úgy. Ne figyelj rám, inkább ne beszéljünk róla.
Egy falatot sem ettem egész nap. Először, mert szomorú voltam, aztán meg elestem is kész. Megyek a konyhába és hozok valamit kettőnknek. Jó? Én is majd éhen halok. Figyelj, de hozz valami húst is, jó? Valami finomat, finom húsit. Nem lesz könnyű megváltoztatni. Na jó, de mielőtt elmegyek... Nagyon sietek. Rögtön jövök. Jaj, Istenem. Köszönöm. Nevetséges jelenet volt. A karjában hozta be. Azért, mert nem tudott lábra állni. Miguel, nem lehetne elküldeni valami ürüggyel az öcsédet valahová? Nem hiszem, nincs semmi ötletem. Akkor nincs más megoldás, folytatom, amit elkezdtem. Mit fogsz most tenni, hogy megtagadták a hitelt a vetőmagra? Meglátom, mi lesz a gulyával. Talán mást is eladhatok a birtokról. Köszönöm, hogy hagysz kézzel lenni. Jó, de csak most, Mary Cruz. Ideje megtanulnod rendesen enni. Jaj, nagyon piszkos a kezed. Adok szalvétát. Nehogy lenyald. A másikat is. Ez az. Jól van. Liera Tamaulipas állam. Engedelmükkel. Köszönöm. Beszélned kell végre Octavióval, Miguel. Persze, Lucia, beszélj. Mikor? Majd átgondolom. Mondja meg neki én. Jó reggelt. Hogy aludt Mary Cruz az este? Nyugtalanul, mert fáj a lába. Miguel, ma nem mész az ültetvényre? Ma nem. Egészen más dolgom van. Octavio, a bátyád nem meri megmondani, de megtagadták a hitelt a vetőmaghoz. Így nincs mivel vetni. Vége az újabb álomnak, Miguel. Azt hittem, a bank megadja a Miguel hitelt. mindent megtett, hogy megkapja. Előbb kellett volna hitelt kérni, és aztán tervezni. És most mit teszünk? A gulyával fogunk foglalkozni. Egyszer már kudarcot vallottál, Miguel? Remélem, most másképp lesz. Figyelünk! Tudod, mi az én véleményem? Képtelen vagy üzletet csinálni. Nem szeretnék most erről vitát nyitni. Parancsoljon. Ophelia, vidd fel Mary Cruz reggeliét. Bocsásson meg, ifjú úr, de csak annak a hölgynek szolgálok fel, aki felvett engem. Ophéliát nem kötelezheted. Jogom van rendelkezni a házban. De nem az én embereimnek. Ha a feleségemnek nem szolgál fel, akkor senkinek. Ez az én házam is. Elég már, ne légy ilyen gőgös! Én réges-régen ebben a házban élek, és tudom, hogy mit tegyek. Te betolakodtál ide Mary Cruz-szal. Megengedtem, hogy idehozd azt a vadócot, mert nem akartam vitát a fivérek közt. De eljött az idő, hogy megkérd Miguelt, hogy adja el a birtokot. Vagy add el te! Menj el végleg, de engem ne zaklass többet! Rendben van. Elmegyünk Mary Cruz-szal, de te is elmész a birtokról, hogy el tudjam adni. Meglátod egy szép napon. Nem lesz többé birtok, Lucia. Ki vagy te, hogy ezt eldöntsd? Te csak egy szimpla senki vagy. Csak a bátyám felesége vagy. Itt minden kettőnké. Mi van? Mi ez a nagy kiabálás? Semmi, csak a kisöcset sértegetett. Mit mondtál a nejennek? Nyomorultak. Mindketten azok vagytok. Már csak ez hiányzott. Megint mi bosszantott fel így? Kiakadtam a drágalátos Octavio úrfitól. Mert rossz fát tett a tűzre? Képzeld, pofátlanul elrendelte, hogy vigyem fel a reggelit annak a cafatnak, a nagyságosnak a hálószobába. Szerencsére Lucia asszony felállt, megvédett engem és jól helyre tette. Na jó, és mi rossz van abban, ha felviszed a reggelit? Annak a nőcskének soha. Szerencsére Lucia asszony megmondta, hogy a személyzet csak is őt szolgálja ki, meg a férjét, ugyanis ők alkalmaztak. Velem nem bír el Octavio ifjú úr. Már elnézést kérek, de az asszonynak nincs igaza. A kis Mary Cruz még nem kapott enni.
Majd felviszem neki a reggelit, neked nem kell fáradnod. Igaz, hogy most már ő is úrnő ebben a házban. Aha, igen, hát persze, egy kitartott! Mariának igaza van, ha tetszik, ha nem, legalábbis ebben a házban ő nagyobb úr nálad. Rögtön elkészítem a reggeliét. Hát persze. Octavio ifjú úr! Octavio ifjú úr! Mi van, Maria? Mi van? Mi történt? Én csak úgy engedélyt akartam kérni, hogy felvihessem a reggelit Maricruznak. Miért kell erre engedélyt kérni? Te itt dolgozol, és érthető, ha kiszolgálod a feleségemet. Én is így gondoltam. Csak éppen Lucia asszony megtiltotta, hogy belépjek a házba. Ha elkap valamelyik szobában, hát még el kell innen mennem. Szóval így rendelkezett a sógornőm. Bizony. Maria, ettől a perctől fogva kinevezlek a feleségem személyes cselédjének. Igen, hát akkor nyugodtan bemehetek a házba. Köszönöm szépen. Jaj, Maria! Maria. Itt hozom a kis úrnő reggeliét. Te hoztad fel nekem, Maria. Igen, Maricruz úrnő. Mostantól fogva, ha szükség van valamire, csak nekem szólj. Nézzenek oda, te mégis hová léptél? Hát félreléptem és elcsúsztam a folyóparton. Csillagokat láttam. Na, akkor reggelisz, ha nem eszel, akkor is csillagokat látsz. És tudod, hogy miért történt? Maria, mit keresel te itt? Tudja, Ophelia, hogy ne fáradjon sokat, Octavio úr megkért, hogy én szolgáljak fel az úrnőnek, vagyis Maricruznak. Azt gondoltam, hogy lent reggelizem. Bár sántikálok, de Octavio azt kérte, maradjak itt, hogy pihenjek. Octavio mindenkit utasítgat. Maria, remélem nem hanyagolod el a kötelességeidet. Nem. És te, Maricruz, jobban tennéd, ha nem ültetnél bogarat a sógorom fülébe. Bogarat ültettem a fülébe? Igen. Képmutató alak vagy, egy hazug céda. Biztosan beárultad Ophéliát. Ophéliát? Miért, asszonyom? Biztosan panaszkodtál, hogy nem szolgál ki. De Ophéliának nem kötelessége kiszolgálni. Sokkal többet ér nálad. De hát én semmit nem kértem Ophéliától. Asszonyom, kihűl a reggelie. Elhallgass! Amióta a házamba jöttél, egyetlen nyugodt percem sem volt. Ha nem tetszik neked az élet a házamban, akkor menj el! Hát menj csak! Menj vissza abba a bolhafészekbe! Akkor talán Octavio is utánad megy, mert ez itt az én házam! Megértetted? Az én házam! Itten nem vagy senki sem. Ennek a nyelve csípősebb a csili paprikánál. Kérlek, légy elnéző Luciával. A terhesség első harmadában van, és ettől idegesek lesznek a nők. Egyébként nagyon aggasztja ez a vita kettőnk között. Lucia túlságosan önhit, Miguel. Hiszen te is tudod, hogy Lucia jó családban nőtt fel. Az lehet, de jól megkeseredett. Túlságosan ideges. Nos, ahogy látom, ugyanígy van Maricruzzal. Ez nem igaz, Miguel. Maricruz sokkal szerényebb és nagyon szegény. Na jó, figyelj, fivérek vagyunk. Nem veszünk össze egy csacskaság miatt, Lucia megalázott engem Ophelia előtt. Bohócot csinált belőlem, mert ellenem fordult. Ez így nem helyes, Miguel. Jó, én már leszittam, mikor elmondta, de érts meg! Neki kell boldogulnia a személyzettel. Máskülönben hétről hétre új szolgálók kellenének, ezt nem engedhetjük meg. Akkor is normálisan kell megoldani, Miguel. Igen, de nem úgy, hogy mi ketten veszekszünk. Nem kellett volna megnősülni. Ez csak rontott a helyzeten. Na jó, ne panaszkodjunk. Ami történt, már megtörtént. A múltat nem csinálhatjuk vissza, ugye? Bosszút akartál állni, de te lettél a kárvallat. Nem, Miguel, nem én. Az a kislány ártatlan. Szerintem ő itt az igazi áldozat. Na jó, tőle akkor szabadulsz meg, amikor akarsz. Na jó, persze
Akkor, ha nem vagy belé szerelmes. Mondd meg őszintén, szerelmes vagy Marie Cruzba? Elöntött a pulykaméreg. Így soha nem szabadulok meg tőle. Ha mártírt csinálok belőle, Octavio meg fogja védeni. Oda küldte azt a kottnyeles indián nőt, hogy kiszolgálja. Félek, hogy bocsánatot kell kérnem attól a cédától. De Lucia asszony! De ha megteszem, te sem lehetsz halthatatlan. Ezt most úgy értsem, hogy én... Igen. Aj, ne, csak azt ne. Nem kérem, hogy kér tőle bocsánatot. De ha Octavio jelen van, legyél kedves hozzá. Egyszerűen legyél figyelmes. Nem szeretnék felszolgálni egy ilyen csavargónak. Félre kell tenned a büszkeségedet. Csak így tudjuk végleg kitenni innen. Mert erőszakkal nem érünk el semmit. Küzdenünk kell. Én küzdeni fogok. A boldogságomról van szó. A férjemről. És a gyerekünkről. Oda megyek. Szabad? Hogy vagy, sógornőm? Hát, jobban. Ne nyugtalankodj, meggyógyul a lábad. Pár nap múlva teljesen jól leszel. Marie Cruz, szeretnék tőled bocsánatot kérni. Magam sem tudom, mit érzek iránta, Miguel. Én pedig meg tudlak érteni. Marie Cruz nagyon szép, gyönyörű szép, mondhatom. Különlegesen érzéki nő. Egyszerűsége igen vonzó, és nagyon szenvedélyes. Ez így igaz. Ez biztosan vonzó. És te másféle nőkhöz szoktál. Nem. Nem ismertem senkit, aki így szeret. Soha nem ismertem ilyen őszinte és egyszerű lányt. Olyan szerelmes belém. Megértelek. Nem fogsz tudni lemondani róla, legalábbis egyelőre. Nem is akarok lemondani róla. Állapotos vagyok, te is tudod, és... Hát most a legkisebb apróság is annyira felizgat. Sok mindent a fejedhez vágtam, ugye? Igazán annyira sajnálom. Ugyan, felejtsük el, nincs semmi baj. Annyi minden történt a házban, és rossz kedvű vagyok. Főleg azért, amiért nincs pénzünk. Octavio is mérges lett? Igen, mérges lett. Nem is reggeliztél, Marie Cruz, pedig enned kell. Nem ettem. Szomorú voltam, amiért összevesztünk. Megértelek. Sok mindent nem értesz még eléggé. De már sokszor mondtam neked, szeretnék segíteni, mint egy nővér. Segíteni szeretnék. Ám Octavio nem szeret. Nem bízik bennem, ezért én is letörtem. Mégis a férjem testvére. Te is olyan vagy, mint egy kis testvér. Köszönöm szépen. Ki tudja, meddig élek még itt. Szükségem van egy asszonyra. Nőt találtál volna házasság nélkül is. Nem. Marie Cruz nem olyan. Hát más nő is jó lett volna. De én nem akartam kibabrálni vele. Jó, bezzeg velünk, igen. Na jó, sokkal jobb lenne, ha elfelejtenénk ezt. Egyetértek. Végre megérkeztünk, Octavio. Maria? Mit akarsz, Maria? Elnézést kérek, asszonyom, de odalent van Ramiro úr. Ő Marie Cruz asszony nagypapája, és látni akarja. Jó, szólj neki, jöjjön gyorsan. Igen, jöjjön csak. Engedd be, Maria. Jól van, azonnal ide hívom, asszonyom. Köszönöm, Maria, köszönöm. Na jó, megyek, beszélgessetek. Sógornőm? Nem túl nagy a gúlya, Miguel.
Igen, de valahogy majd csak boldogulunk. Több tejet kell termelni, és vágóhídra adni a vágómarhákat. Csak tessék, Ramiro, Isten hozott szerény hajlékunkban. Persze, nem szerény, és nem a miénk, de azért csak tessék. Jaj, de örülök. Ehhez mit szól, Lucius? Itt van ez a vénember is. Lassan kibírhatatlan a helyzet. Már csak a néma lány hiányzik innen. Maga mondta, hogy legyünk türelmesek, Lucius. Ja, jó, de nem olyan könnyű. Ha nem tudom megoldani ezt a helyzetet, milyen környezetben nő fel a fiam? Tessék csak! Nagypapi! Már annyira hiányoztál, édes kislányom. Ja, jöjjön, nagypapi, üljön le! Igen. Au. Főztem kukoricateját. Kérsz belőle? Hát persze, Maria, köszönöm szépen. Igen! Nagyon Már is köszönöm. hozom a forró üdítőt a nagypapinak. Ój, nagypapi! És Szolita? Nos, úgy gondoltam, jobb, ha most nem jön velem, de csókoltat téged. Na jó, ölelem és csókoltató. Persze. Figyelj, kislányom, Szolitával aludni sem bírtunk egész éjszaka. Nagyon aggódtunk, hogy mi van a lábaddal. Nagypapi, hát jobban van, mert Octavio egész este gyógyította, borogatta, meg is tisztogatta, értem. de azért még nagyon fáj. Ez remek. Na hát, kislányom, ez a palota olyan nagy és olyan gyönyörű. Kell 2 jó tenyészbika, és minden megoldódik. És hol teremnek a tenyészbikák? Na, bérbe vesszük, Octavio. Akkor azonnal vegyük bérbe. Először is fel kell ásni a legelőt, hogy jó legyen a termés. És az istállót ki kellene pofozni, hm? De Miguel, addig is abrak kell nekik. A legelő nem terem meg 1-2-re. Az abrak meg drága. Értem. Hát akkor vegyünk hitelbe. Erre felé nem. Minden szállítónak tartozom, nincs lehetőség. Már mindenedet lefoglalták, Miguel. Majdnem mindent. Miguel! Miért akarsz földbirtokos lenni, ha nem vagy rá alkalmas? Azért, mert a föld a legjobb befektetés. Ezzel teljesen egyetértek, de ennek nincs sok értelme. Semmit sem tudsz kezdeni vele. És aztán, ha parlagon marad... Miguel, képtelen vagy egyedül igazgatni ezt a birtokot, és én még kevésbé. Parcellázd ki a földet, és add bérbe másoknak, akik dolgoznak rajta. Hidd el nekem, ebben van fantázia. Akkor végre lenne egy kis pénzünk. Nem, Octavio. Meg kell tartani a birtokot. Nem akarom bérbe adni. Nem akarok itt jöttmenteket látni. Jöttmenteknek nevezed azokat, akik dolgoznának és hasznot hoznának? Hiszen ez abszurd, Miguel. Megígérem, az első alkalommal kifizetlek és megtartom a földet. Csak egy kis időt kérek. Minél hamarabb pénzre van szükségem. Maricrusnak nincs egy normális cipője és ruhája. Sok mindenre lenne szükségünk. Aj, az a kislány, semmije sem volt, mielőtt idejött volna. És te kellett neked elvenni őt. El akartam venni, és el is vettem. Azért tetted, hogy bosszants minket, hogy mindenféle embert a nyakunkra hoz. Most már fogytál a türelmem. Fogadd el, hogy alaposan lebőgtél emiatt a hülye bosszú miatt. Nagypapi, elhozta Octaviót? Persze, gondoltam, örülsz, ha elhozom neked, lányom. Jaj, nagypapi. Gyere, legalább nem leszek egyedül. Igen, bizony. Amíg a másik Octavio naphoztat a földeket járjon, nekem itt lesz a pót Octavio, ugye? Örülök, hogy elhoztam, hiszen látom, hogy boldoggá tett a majmocska kislányom. Oj, nagypapi. Mi van azzal a forró kukorica teával? Hát, Octavio, gyere csak! Oj, nagypapi. Oj. Hát nem aranyos, nézd. Nincs más megoldás, elmegyek Maricrusszal a birtokról. De mégis hová vihetném? Mihez kezdenék vele? Hol fogadják be, hiszen nem tud viselkedni? Mit tegyek? Talán kérjem meg, hogy várjon egy kicsit, amíg a helyzet megjavul. Nem, az olyan lenne, mintha elhagynám őt. De talán úgy lenne a legjobb, ha Maricruz visszaköltözne a kunyhóba a nagyapjához és a hugához. Azt hiszem, az lenne a legjobb.
Magyar szöveg Frenkel Gergely, hangmérnök Salgai Róbert, vágó Baja Gábor, gyártásvezető Gyarmati Zsolt, szinkronrendező Zentai Mária. A szinkront a TV2 csoport megbízásából a Masterfilm Digitál készítette. Produkciós vezető Bor Gyöngyi.